csapatnál külföldi sztárok, magyar ászok, Golden Sea és Nancho kettősek, két magyar favoritunk van, mögöttük játszák Arthur Uszta, cseh derbi ötödikét, a szlovák derbi nyerőjét, Royal Gino is ott van azért az esélyesek között. 4-es, 8-as, 8-as, 4-es, ezek a top játékok. 3-es kanca, győzelem, óriási bravúr lenne Golden Sea esetében, tehát minden esélye megvan a magyar derbi és a nemzeti díj győztesének, hogy élete eddigi legnehezebb feladatát is akár megoldja. Vele szinte teljesen együtt játszák azonban azt a Nanchot, aki egészen elképesztő szériában van. Sorra nyerte az elmúlt fél évben a nagy díjakat. Ez a nemzeti galopliga, újabb futama is egyébként. Golden Sea és Nanchot is nagyon előkelő helyen állnak. Fogadásokat pedig az érinti leginkább, hogy tét jackpotunk is van a futamra, de hát itt minden fogadási típusban nagyon komoly a játékkedv, és minden fogadási típusban szinte ugyanazt játsszák a játékos a Golden Sea, illetve Nancho. Az utolsó ló éppen a derbi győztesünk. Minden ló helyén. És tart, elindult a 2019-es kincsemdi, a Nemzeti Galopliga 7. futama, 2400 méteres verseny. Egyszerűen elkentréznek a tribün előtt, és utána jön majd még egy jó 2000 méteres etap, és Golden Sea-vel Stanislav Georgiev úgy tűnik, hogy nem bízza másra azt, hogy tempót diktáljon, elmegy vezetni. A magyar favorit, a derbi győztese Golden Sea az élen, mögötte pedig a másik nagy kedvenc Nancho galopozik a második pozícióban, tehát helyből nagyon-nagyon jó helyzetben a játékosok kedvencei mellett. Mögöttük Eskerhán színei tűnnek föl, a folytatásban érkezik 2-3 oszas különbséggel távolsága Gaston mellett bent a falon, a Royal Gino, majd Survivor, illetve Bigfoot párosa, és a mezői másik három évese Golden Sea mellett a szlovák derbi győztese Arcturus egyelőre a sor végén helyezkedik, ez Denko Schmidával. Amikor a mezőny a túloldalra fog majd fordulni, akkor Golden Sea-nek van egy jó 3 oszas forja a mögötte galoppozó Nanchoval szemben. Golden Sea, Nancho és Eskerhán az első három pozícióban. A Royal Gino, valamint Gaston párosa fej-fej mellett galoppoznak a negyedik, ötödik helyen, majd jön Survivor, a szélső esélyű Survivor és a tréningtárs Bigfoot, és mind a pedig egyelőre vár Arcturusszal a kérdés, hogy ezt meddig teheti meg, mert a másik 3-es Golden Sea hozzá képes, hát legalább 15 hosszas előnyben a sor elején, és elhagyta most már az ügető átjárót. Golden Sea vezet, Golden Sea mögött pedig még mindig Nancho a második, mind a ketten nagyon könnyen jönnek, ugyanezt már nem lehet elmondani Eskerháról, aki tulajdonképpen az utolsó 1000 kezdetén rettenetes erősen már el kell kezdeni lovagolnia Alexander Reznikovnak. Royal Gino sokkal könnyebben jön mellette bent a falon, Survivoron is már dolgozni kell, Gaston Arcturus egyelőre a mezői második felében Bigfoot-tal egyetemben, hát közülük Gaston, illetve Arcturus jönnek még viszonylag könnyen. Golden Sea tartja vezető helyét, előnye azonban igazából úgy tűnik, hogy elfogyott Nanchoval szemben. Nancho megérkezik, Nancho gyorsít, és Nancho kézből átveszi a vezetés Golden Sea-től, aki egy másodperc alatt kezd elfáradni, és ez mindenképpen óriási meglepetés. Golden Sea teljesen megáll, Nancho viszont az élen, méghozzá egyre komolyabb előnye. Kérdés, Nanchót utol lehet-e érni? 4-5-6 hosszal vezet. Arcturus, Royal Gino, Gaston vannak ott mögötte a harmadik, negyedik hely környékén. Nancho azonban a világ végén jár hozzájuk képest. 250 méter van hátra, nem lehet utolérni Nanchót. Arcturus elindul, tehát az maximum most már csak a második helyezésre lesz elegendő. Nancho Tomás Lukásekkel be fogja húzni az idei kincsemdíjat. Magyar győzelem, Maronka Gábor idomítotja a 4 éves herért Nancho. Megnyeri a 2019-es kincsemdíjat. Nancho a győztes! Arcturus a második, Gaston fejű a harmadiknak. Negyedik lesz Royal Gino. 4-es, 7-es, 3-as a befutási sorrend, a derbi nyerünk sajnos nem ért placra, viszont így is magyar győzelem Nanchónak köszönhetően, aminek nagyon kell örülni. Maronka Gábor a tréner, Tomás Lukásek pedig hazalovagolta az intergáistáló lovát, és úgy, hogy 4-7, gyakorlatilag azért ott van ez a három tipből, hát, kettő. Ha Golden Sea-t kivesszük, akkor ugye úgy zsinórban, de hát és Golden nem lesz rá tulajdonképpen rossz pénz. Igen, tehát igen, erre igen. A 4 Golden Sea nagyon megállt, bevállalta vele Georgiev, hogy elmegy vezetni. Azért igen, egy a átfutott pályán versenyt szeretett volna. Tehát nem akarta, hogy ellassúzzák. Hát beleállt a földbe, igen, nagyon mély volt a talaj. Esély, mert azért tegyük hozzá, hogy Nancho mindenki fölött járt súlyban, papíron, tehát ezért is volt első tip. Azok a 78 feles formák, és akkor nem számolunk a 7 hosszal, a 3 hosszal, azok azért nagyon adták magukat. Ettől függetlenül azért nem hiszem, hogy nagyon sokan gondolták ezt, hogy ennyire simán megveri majd a többieket. Próbált jönni Arcturus, óriási csata a bronzért, szó szerint egyébként,
Gaston, illetve Royal Gino között. Hát közelít a három éves Arcturus, tehát Nanchóra édes kevés veszélyt tudott csak jelenteni. 4-es, 7-es, 3-as a Royal Gino, a negyedik, ki lesz az ötödik? Survivor pénzért fut, ő lesz majd az ötödik Bigfoot, a hatodik, a végén teljesen megálló Golden Sea, a hetedik ebben a futamban. És Eskerán, aki már fél távnál feladta, pedig sereghajtóként ér célba. Hát Nancho azt hiszem, hogy eddig is bizonyított. Óriási vétel csinált vele az Interge istáló. És hát megoldottak 2-4-et is. Beszéltünk róla, hogy vajon állja, tehát talán az egyedüli kérdés. Olyan bődületes formái voltak. Lehet, hogy nem ennyire erős mezőnyökben. Hát Nanchónak minden táv jó, minden talaj jó, Lukásek. Ezt nem rontotta el, nem is lehetett elrontani, látva, hogy mennyire erős ez a 4 éves herélt. Igen, és abban lehetett bizni az ő esetében, hogy tényleg nem az Imperial Diva nevezte őt Maronka, aki azért egy nagyon dörzsölt tréner, egy nagyon jó idomár, aki tudta azt, hogy hol kell kihozni ezt a lovat. És nagy kérdőjel, egyáltalán a top formáját futó Golden Sea, mert azt hiszem megállapodhatunk abban, hogy nem futott top formát Golden Sea, az szinte biztos. De hogyha topot futott volna, és lett volna ellenszer. Figyelem, a 9. futam nem hivatalos befutási sorrendje. 4-es, 7-es, 3-as. Ezek a 78-as formái azok favorittá tették. Én azt gondolom, viszont Arcturus megfutotta a legjobbját. A nagyjából 75 köré lehetett a satszolni. 5 hosszal kapott ki Nanchótól. Óriási produkció, 2,7 a téttáblán, hát legalább akkora favorit volt, egy picit volt csak elmaradva Golden Sea-től. A befutó 4-7 azért kedvelt játék, de nem fog rosszul fizetni. 3-6-8. Tiket, 18,5-szeres pénzer ez a 4-es, 7-es. 3-as futó nincs a táblán. Hát aki elmerte dobni Golden Sea-t, annak azért olyan nagyon nehéz dolga. Onnantól kezdve nyilván nem volt, mert akkor maradt ez a 4-es, 7-es, 3-as, 5-ös. És tulajdonképpen tényleg a gyengén futó kancát leszámítva zsinorban jön a papírforma, és idén is itthon marad a kincsemdíj trófeája. Nagyon-nagyon komoly ló Nancho. Tavaly ősszel indult meg. Emlékezhetünk rá, de sokszor mondtuk persze, hogy ő Sikosi Tamáséknál kezdte, ugye az SD-i stálóban. Aztán nem nagyon indult el, voltak nyilván vele kisebb-nagyobb zökkenők. Úgy került az Ungaro Racinghez, ugye, a minden igaz, és onnan pedig jelenlegi istálójába, futtatójához, tulajdonosához. Méghozzá az ősszel, és onnantól kezdve ez egészen parádés széria. 16. verseny, 9. győzelem, és az utolsó néhány siker az már kiemelt nagy verseny. Hát nyilván ennél itt Magyarországon nincs feljebb. Egyébként Tomás Lukássek keretbe foglalta a napját, hiszen az első futamot is ő nyerte meg Alcavellával. Hát ki gondolta volna, hogy ez könnyebb lesz? Sokkal hát igen, könnyebb igen. Lesz. Az. Ahogy mondod. Láthatjuk az ismétlésen. Golden Sea-vel. Egészen biztos, hogy Georgiev abban gondolkodott, hogy megy egy átfutott versenyt. Nem engedi azt, hogy taktikázzanak nagyon. Tehát a mély pálya, láthatják, hogy mennyire mély a pálya. Ez kifogott rajta. És nagyon-nagyon sokat kellett volna ahhoz javulni, a véleményem szerint legalábbis, hogy ezt a Nanchót megverje, de hát így, hogy hiányzik belőle, így esélyesen volt rá. Sem neki, sem másnak. Arcturus igazolta jó hírét. Tehát messzi második lett a könnyű nyerő Nanchóval szemben. Szem elől nem tévesztette Lukášek a vezetőlovat Golden Sea-t, egy olyan jó 4-5 hosszra követte őt a verseny ezen szakaszában. És hát, hogy nyilván nem jött be ez a taktika, hogy mi lett volna, ha arra különösebb értelme nyilván nincs beszélni. De hogy ez így ezen a B-pályán, ez nagyon nem ült, az teljesen biztos. Az igen, így van. Golden Sea esetében. Hát aztán kérdés a további forgatókönyv, mert ugye hallani lehetett külföldi versenyről, gondolná az ember, hogy azért hármas korona, ugye Léger, ők egy más taktikával akár, mert nem gondolnám azért ettől a gyenge futástól függetlenül, hogy Golden Sea ne lenne ívjálat egyik legjobban. Érezte Georgiev, szerint pontosan tudta itt vár, hogy kár különösebb erőltetni. Picit elkezdi lovagolni a kancát, de nem akarta megülni, nem is lehetett, úgyhogy itt ez a verseny elszállt. Egy pici bodycheck, ahogy itt elmentek mellette, ennyi.
nem is vette fel a botot, nem is lett volna értelme. És próbálkozott Schmid Arcturus-szel, de hát olyan messze járt Mancho, nagyon nagy fort adott fel neki. Hát felőrölték ugye a két magyar favorit a többieket azzal, hogy elmentek vezetni, és Nanchónak tetszett ez így igazán, hogy bevezetett neki Golden Sea, úgymond. Végén már csak ünnepelni kellett gyakorlatilag. Táncsó, tehát megnyeri a kincsem díjat. Cseh második hely. Szlovák harmadik hely. Hát nemzetközi befutó, és szerencsére megint úgy nemzetközi, ahogy tavaly volt, hogy mi szerettük volna igazán. Tehát, hogy azért bizonyítjuk, hogy vannak jó lovak. Vannak jó trénerek, vannak jó lovasok Magyarországon. Speciál nyilván a lovasok esetében. Értelemszerűen azért ezt óvatosan, mert Tomás Lukássek nem magyar licenszel rendelkezik, pláne nem magyar, de azért nem kell szégyenkeznünk összességében. Azt mondtuk, hogy két magyar győzelem lenne ugye a cél, ez pontosan hát, meg is van. Teljesítve van. De Bíbor Hajnal és Nancho Mr. Wright megnyerte a sprintet, és azért a Kovács Mihály sem csetrénibe került, lehetett volna, hanem az is itthon maradt. Nem volt ez rossz nap. Összességében komoly látogatottság mellett, szép idő mellett, jó versenyek, volt egy balesetünk, nyilván attól el tekinthettünk volna. De sajnos ez meg benne van a lóverseny sportban. Hogy hát ez ugyanolyan, mint az autósport, vagy bármilyen. De amit tudunk, és ilyen hát probléma. Nem különösebb plusz info, hogy Rebekát elvitte a cselementő autó. Amikor ugye földet ért, akkor elvesztette az eszméletét, amennyire hát ezeket a pletykákat el lehet hinni. De mikor már, ugye behozták ide a tribünbe a vizsgálat, akkor már magánál volt. Nyilván elszállították egy komolyabb kivizsgálásra, reméljük, hogy hamarosan viszont látjuk majd itt a versenypályán. 4-7-3-at keresem közben, de szerintem az nincs fenn, 4-7-5-öt látok, nyilván a 4-7-8-at is. Táblán. De 4-7-3 nem fér fel. Hát az ötön 60 és 100 között lesz gyaníthatóan. De a rendben jelzés meg kell várni. És az a Táncsó élet nyereményére érdemes rápillantani. Ezzel a 6 gurigával szépecske megduplázta az eddigi pénzét. Eddig volt 6,5 milliója, most ez hirtelen 12 millióra hízott. Úgyhogy azért ez így 4 évesen eléggé rendben van. Hát az ő esetében is kérdés, hogyan tovább. Elég nagy különbségek a végén. Hát ez igen, szétszórta nagyon a mezőnyt. Feldolgozni. Tiszta Porter mellett azért tegyük hozzá. Arcturus-ra mondtam én a 75-öt. Royal Ginóra tudjuk a 70-et. Hát, azt mondom, hogy egyébként még az lehet, hogy ül is a két ló között. Akkor viszont Nancho még arra 78 félre lett egy picit. Rá is tudott tenni. Figyelem. Nem biztos, hogy annyira ideálisak ezek a különbségek, hogyha első a négyes, Nancho. Második a hivatalos sorrend, aztán jöhet rögtön. Harmadik a hármas, Gaston. Figyelem, bírói ítélet. 3,5 hosszal nyerve, 8 hosszal harmadik. Az ötös számú Royal Gino, fél hosszal negyedik. A hatos számú Survivor, 14-es hosszal ötödik. Az egyes számú Big Foot 10 hosszal hatodik. A verseny lefutási ideje 2 perc, 34,5 másodperc. A győztes ló futtatója az Álmodó Tanácsadó Kft. Figyelem, a négyes számú Nancho a versenyintézőség rendelkezésére dopingvizsgálaton vesz részt. Kedves közönségünk, megvan akkor az idei kincsemdíj győztese. Nagy tapsot kérek Nanchónak, ennek a kiváló telivérnek, aki a mai nap nagy hőse, és a kincsem díjatnak a tiszteletdíja egy kincsem kép, amelyet Pécsi István, a Kincsem Nemzeti Kft. Ügyvezető igazgatója ad át Nancho tulajdonosának, az Intergáj Istálló főnökének, tiszteletdíjára győztes ló trénerének Maronka Gábornak, aki felső pakonyban most is csodálatos munkát végzett, és Tomás Lukaseknek jár még tiszteletdíj, aki föltette az íra a pontot, azaz ő lovagolta haza ezt a kiváló 4 éves angol telivért. A díjátadáson Pécsi Dorka és Horváth Zalának, Kincsem Nemzeti Kft. Ügyvezető helyettese segítkezik, és Sakói Tamás Galop versenytitkár. Hölgyeim és uraim, 2019-ben a Nemzeti Galopliga egyik legfontosabb futamát, a Kincsem díjat Nancho nyerte. Gratulálunk!